Pátó tojása. Ahó, Pátó! Tű, hát ez meg mi a csuda? Megmondjátok Pátónak, hogy mi ez? Ez egy tojás, Pátó! Egy nagy tojás! Úgy bizony, jól mondjátok, ez egy tojás. Csodálatos! Aha, ahó, Pokolyó! Ahó! Labda! Labda? Ajaj, de hát ez... Ne, Pokolyó, ez nem az, aminek hiszitek. Tudjátok, ez nem labda. Amit Pátó elvitt, az egy tojás. És ezzel a tojással nem sokára történik valami. Ki kell belőle valaki? Ugye már értitek, miért olyan fontos Pátónak ez a tojás? Ajaj! Itt az idő! Ez... Ez egy pók! Úgy látszik, a tojásokból nem csak kis kacsák kelhetnek ki. És egyesek félnek a pókoktól. Még a babapókoktól is. Sajnos, babapók, azt hiszem, Pátó megijedt tőled. Pátó, nem olyan rémisztő ez a babapó. És úgy látom, megszeretett téged. Itt van Pokolyó és Eli. Ahó! Hajaj! Szerintem még mindig félnek a kis póktól. Azért nem akarnak játszani veled. Baba pók, Pátó papa játszani szeretne valamit. Azt szeretné, ha megszámolnád az összes követ, amit itt találsz. Pátó, most már mehetsz játszani Pokolyóval és Elivel. Ó, babapók, talált egy követ. Pátó papa azt mondja, számolj csak tovább. Megmondjátok Pátónak, mit szeretne Pók baba? Labdázni szeretne! Játszani! Úgy bizony, igazatok van, játszani szeretne. Ahó, Szundi madárka! Ajaj.
pató azt mondja, fogd a ceruzát és színezgess, babapók. Mi ez? Megmondjátok Elinek és Pokolyónak, ki rajzolta nekik ezt a gyönyörű képet. Apók! Babapók! Úgy bizony. Ó, de aranyos! Tudtam én, hogy amint megismeritek egymást, azonnal jó barátok lesznek. Éljen, Pató! Éljenek az új barátok! Pápá, nem sokára találkozunk. Gyerünk, Pokolyó! Fessünk Pokolyóval. Ho-ho, Pató! Egy ecset. Szóval festesz. Remek. Pokolyónak zsírkrétája van. És neked, Eli? Ceruzád? Nagyszerű. Gyümölcs? Á, értem. Csendéletet festetek. Csodálatos. Ahó, Szundi madárka. Megmondanátok Szundi madárkának, mi van Eli kezében? Ceruza! Úgy bizony, ceruza. Eli ceruzával rajzol. És az mi? Ecset! Úgy bizony. Pátónak ecsete van. És Pokolyó, ő mivel dolgozik? Zsírkrétával dolgozik. Nagyon jó. Pokolyó zsírkrétával dolgozik. Szundi madárka szeretne rajta lenni a képen. Gyönyörű. A Mars fivérek műsora. Jegyzetfüzet. Paletta. Paletta, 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 paletta. Ez egy paletta. Hátizsák. Öt eper. Egy... Ügyes vagy, Pokolyó. Ajaj. Hí! Milyen gyönyörű rajz, Eli. Csia. Szundi madárka, nem illik megenni a csendéletet. Polimonya! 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 Oh!
És most következzék a Polip mondja. Ez egy remek játék, az a lényeg, hogy mindenki feláll és azt csinálja, amit Polip mond. Polip mondja. Pörögjetek! Ez az, körbe-körbe pörögjön mindenki. Pörögni jó! Polip mondja. Nevessetek! Rajta nevessetek! Ez az! Nevessetek, nevetni jó! Polip mondja. Lépegessetek! Lépegessetek, mindenki lépegessen! Úgyni! Polip mondja. Ennyi volt. Ó, Szundi madárka, nincs olyan nagy baj. Mi ez? Nézd a barátaid képeit. Az egyik ceruzával készült, ez a gyönyörű zsírkrétával, és ezt a csodaszép festményt ecsettel készítették. Szerintem Szundi madárkának nagyon tetszenek a képek. Hurrá! Énekeljünk! Yes, I like to paint something nice, something beautiful. I paint with my friends, each of us in a different way. You can use the palette and the paintbrush, the pencil, or maybe you prefer the crayon. You can use the palette and the paintbrush, the pencil, or maybe you prefer the crayons. Pocoyo! Szundi madár meglepetése. Ahó, Szundi madár! Jaj, bocsánat, Szundi csak tovább, Szundi madár. Ahó, Pocoyo! Ha-ha! Meglátogatod régi barátodat, Szundi madarat. De sajnos most is alszik, mint mindig. Na, várj egy kicsit. Lehet, hogy most felébred? Ah, nem. Azt hiszem, valami másról van szó. Ah. Na hát, ilyet? Ah, szerencsére megúszta. Labda. Pocoyo. Nem, az igazából nem. Köszönjük, Pátó. Labda. Igen, tényleg hasonlít a labdára, de az alakja azért nem egészen olyan. Megvan. Segítenétek Pocoyónak? Meg tudja mondani valaki, hogy mi ez? Tojás! Ez egy tojás, Pocoyo! Tojás, tojás, tojás! Ott már jobb helyen van. A tojás könnyen eltörhet, Pocoyo, ha nem vigyázol rá. Tudod-e, mi van a tojás belsejében, ami előbb-utóbb kibújik belőle?
Tű, Pátó tudja. Egy kicsi madár van a tojás belsejében, Pokolyó. Madárka? Úgy bizony. Nem is tudtam, hogy Szundi madár egy tojáson csücsül. Ennek a tojásnak ott a helye fent, Szundi madár fészkében az anyukája mellett. Ajjaj, kapd el gyorsan, Pokolyó! Szundi madár aggódni fog, de nagyon, amikor felébred. Csí, hogy ugrál? Kapd el, Pokolyó! Vagy Pátó, te kapd el! Az ellenkező irányba megy. Gyorsan, gyorsan! Pátó, mögötted! Ó, a minden itt! Ha, jó, ügyesek vagytok. És most valahogy fel kellene ébresztenünk Szundi madarat. Szundi madár! Szundi madár! Szundi madár! Micsoda álomszuszék, nem ébred fel semmire. Valahogy nekünk magunknak kell visszacsempészni a tojást a fészekbe. Igen, sajnos magasabban van, Pokolyó. Talán egy magasabb valaki tudna segíteni. De ki? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, ki elég magas ahhoz, hogy segítsen? Úgy bizony. Nagyszerű. A tojásnak ott a helye a puha fészekben. Éljen, Pokoly! Történik valami a tojással. Tojás? Tojás! Ne félj, Pokolyó! Menj csak közelebb! Nehogy lemaradj a nagy eseményről! Igen. Egy aprócska szundi madárka. Vagy egy aprócska, nagyon is éber madárka. Minden esetre úgy látszik, lett egy új barátunk. Az biztos, hogy még sokszor találkozunk vele. Na persze, csak ha utolérjük. Pápá, nem sokára találkozunk. Gyerünk, Pokolyó! Arcfestés. Hahu, Eli, mi az? Tű, egy új baba. Ez... gyönyörű? Itt van Pátó és Pokolyó. Festenek. Eli azt mondja, fessétek le a babáját. Tökéletes. Van egy orra, szeme, két szeme, füle, két füle, és egy szája. Jól van, kezdjetek festeni. A Mars Fivérek műsora. Yeah.
Ceruza. Zsírkréták. Zsírkréták, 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 zsírkréták. Zsírkréták! Ezek zsírkréták! Ecset. Ecset, ecset, ecset. Ez egy ecset! Na jó, Eli látni szeretné a festményeiteket. Megmondanátok, mi ez? Ez egy orr! Ez egy orr, úgy bizony. Megmondanátok, mik ezek? Szemek! Két szem! Szemek! Szegény Eli! Eli! Megmondanátok, mi ez? Egy száj! Igen, egy száj! Ezek mik? Fülek! Két fül! Fülek! Eli nem valami elégedett. Színkerék! Üdvözlök mindenkit a játékban! A mai színünk a... barna! Keressetek valami barnát! Lássuk, mit találtok! Van, hadd nézzem a képeiteket. Egy barna láda. Egy barna ecset. Egy barna ajtó. Jó, keressetek még barna dolgokat. Egy barna bőrönd. Pompás. Egy barna szék. Nagyszerű. És ez, tudjátok mi ez? Egy barna. Egy barna maci, nagyon jó! Éljen a barna! Szegény Eli. Szóval újra megpróbáljátok. Mi ez? Ez egy hatalmas festmény, ami a babádról készül. Csodálatos! Énekeljünk! If we have just a pair of eyes, it's not a face. If we have just a pair of ears, it's not a face. If we have just a giant nose, it's not a face. If we have just a giant mouth, it's not a face. But if we have two ears and just one nose, and if we also have two eyes and just one mouth, then we have all the things that make a face. All the things that make a face. We have all the things that make a face. Sam! Or! Bye.
If we have two ears and just one nose, and if we also have two eyes and just one mouth, then we have all the things that make a face, all the things that make a face. We have all the things that make a face. Pokoyo! Madárka csőszök. Szundi madár. Telefon. Szundi madár. Talán ha együtt kiáltjuk, hogy ébredj, Szundi madár, akkor felébred. Mehet? Ébredj, Szundi madár! Ébresztő! A telefon. El kell menned? Értem. Hát biztos találsz fióka csőzt Szundi madárka mellé. Kéri meg valakit! Nem! Te! Bátor, takaríts! Csinálj rendet! Szundi madár azt szeretné kérdezni, vigyázna-e valamelyik őtök Szundi madárkára egy darabig? Nem? És mi van, ha a fióka csősznek nem kell rendet raknia? Tessék, Pátó, azt mondod, vigyázol Szundi madárkára? Nagyszerű! Akkor ez azt jelenti, hogy te raksz rendet. Igaz, Pokolyó? Szia, Szundi madárka! Jól aludtál? Az anyukád nincs itt, Szundi madárka. El kellett mennie egy rövid időre. Na, na, Szundi madárka. Nézd, itt van a barátod, Valentina. Örülnél, ha Valentina veled maradna? Hát ez jó öt... lett. Ajaj. Téged utánoznak, Pátó. Ó, uzsonna. Mi? Anyukád nem ezzel szokott etetni? Sütivel? Ha Pátó ad egy kis sütit, akkor abba hagyod a sírást, és ágyba bújsz. Ójaj, Pátó. Úgy látom, Valentinának vécére kell mennie. Most! Gyorsan, gyorsan! Siess! Siess! Ajaj. Na végre, ideje ágyba bújni. Anyukád előbb mindig kivisz sétálni a holdra? Te ígéred, hogy utána rögtön ágyba bújsz? És most ágyba. Jól jönne Pátónak egy kis segítség, Pokolyó. Szundi madárka, Valentina! Thank you.
Nem könnyű feladat a kicsikre vigyázni. Tudom már. Mi lenne, ha összefognátok? Mit gondoltok? Segítsenek egymásnak, Pokolyó és Pátó? Igen! Segítsetek egymásnak! Igen! Szundi madárka azt kérdezi, mit csinálsz, Pokolyó? Alszunk. Pokolyó és Pátó elálmosodott. Szeretnének bebújni az ágyatokba. Nem, feküdjenek csak a saját ágyukba. Hát, rendben. Fiúk, annyira ügyesek voltatok, hogy Szundi madár azt szeretné, ha minden nap vigyáznátok a kicsikre. Szerintetek is vigyázzanak a kicsikre minden nap? Igen, igen! Vigyázzanak rájuk minden nap! Na jó, éljen a csapatmunka! Pápa, nem sokára találkozunk! Pokolyó! A világ színező. Á, itt van Pokolyó! Ahó! Ha-ha! Tűha, milyen szép játékok! És milyen szép színesek! Mi az, Pokolyó? Látsz valamit? Tűha, mindenit! Mit találtál, Pokolyó? Érdekesnek látszik. Gombokat. Jó, miért is ne? Próbáld ki. Nyomj meg egy gombot. Meglátjuk, mi történik. Oda süss! Pirossá változott a vonatod. Oda süss! Vajon mitől változnak meg a színek? Te tudod, Pokolyó? Segítene valaki Pokolyónak? Szerintetek mivel változtatja meg a dolgok színét? A gomnyomkodással! Úgy bizony! Azt hiszem, igazatok van. Pokolyó megnyomja a gombokat a játékon, és a színek megváltoznak. Pokolyó, most próbálj egy másik gombot megnyomni. Igen, tényleg a játék az. Az változtatja meg a dolgok színét. Csodálatos! Az összes kocka piros lett. Igen! A rádió is új színt kapott. Jűha! Pato, vigyázz! Ajaj! Oh!
Ojajaj. Hoppá! Színek, színek, színek! Ojajajaj, csak óvatosan, Pokolyó! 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 Élvezed a színváltogatást? Igen, és mit gondolsz, a többiek is élvezik? Tényleg? Visszaváltoztatnál mindent olyanná, amilyen volt? Szerintem biztos, hogy menni fog. Csak azt kell tudnunk, hogy ki milyen színű pontosan. Tudna valaki segíteni Pokolyónak? Kiáltsatok egy nagyot, amikor Pokolyó eltalálja a helyes színt. Kezdheted, Pokolyó, vegyük végig a színeket. Először is, Pato milyen színű? Rózsaszín? Nem! Kék? Nem! Sárga? Igen! Pato sárga! Jól van, lássuk csak, ki van még. Ó, igen, igen, Eli. Na nézzük. Meg tudja mondani valaki Pokolyónak, hogy Eli milyen színű szokott lenni? Sárga? Nem! Kék? Nem! Eli rózsaszín! Igen, hát persze, hogy rózsaszín. Szerintem most már minden rendben van. Mi van, Pato? Mi a baj? Ajaj. Pato sapkája még mindig más színű. Látod, Pokolyó? Ügyes vagy, Pokolyó! Ügyesek vagytok mindannyian! Éljen, Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Pato festményei. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho! Ellinél egy vödör van? Á, értem. Egy képen dolgozik. Elég furán fest. Mi az? Majom! Majom hangot hallasz? Megmondaná valaki Pokolyónak, hogy ez tényleg majom-e? Nem, ez nem majom! Ez szundi madárka! Úgy bizony, ez nem majom, hanem szundi madárka. És nézzétek, ő is fest! Kitűnő! Tyha! És Polip is egy festményt készít. Mit festesz? Ó, még nem tudod. Értem. Pato, te nem festesz valamit? Talán igen, talán nem. Úgy látszik, Pato nem tartja jó játéknak a festést. Aha, ideje megrendezni a nagy kiállítást. Szundi madárka már hozza is a finomságokat. Nyam, de jó. Tű, itt van Eli festménye. Szerinted milyen, Pokolyó? Gyönyörű! Nagyon erős! Ha, ez meg biztos szundi madárka festménye.
Mi az pokolyú? Azon gondolkozol, milyen szavak illenek a leginkább ehhez a képhez? Hát persze. Vibrál, életerős, lendületes. Vigyázz, szumbi madárka! Ne izgasd fel magad túlságosan! Á, itt van polip műalkotása. Pokolyó arra kíváncsi, hogy mi akar ez lenni, polip. Á, de értem, igen, igen, igen. Aha, persze. Azt mondja, hogy irka-firka. Ez pedig szundi madár festménye. Mit gondolsz, Pokolyó? Őszinte, igaz? Alvú. Pato, végül mégis úgy döntöttél, hogy festesz valamit? Megnézhetjük. De mi? Pato, ezt te festetted? Hogy több is van? Gyűha! És van még? Hadd nézzük! Ezeket mind te festetted? Csodálatosak! Festenél most nekünk is egyet? Kérlek, Pato, annyira szeretnénk nézni munka közben. Ugye ti is szeretnétek látni, hogyan fest, Pato? Igen! Fess egy képet, Pato! Nincs hozzá megfelelő anyagod? Az nem gond. Parancsolj, egy szép fehér vászon. Szomjas vagy? Parancsolj. Jól van, Pato. Készen állunk. Kápráztass el minket. Ajaj. Pato, nem te festetted azokat a képeket, ugye? Jól van. Elmondom most, mit csinálunk. Először is visszavisszük a képeket oda, ahonnan hoztad őket. Nagyszerű. Itt egy szép üres vászon. Próbáld meg. Jól van. Nem szeretsz festeni. Akkor mit szeretsz? A virágokat. Igazad van, csodaszépek. Mi lenne, ha lefestenéd őket? Nem? De hát nincs mitől félned. Nézd, Pokolyó rajzolt egy gyönyörű virágot. Pato, ez az! Festettél egy igazi festményt! Méghozzá egy kitűnő képet. Ez csodálatos! Ugye örülsz, hogy megpróbáltad? Éljen, Pato! És éljen, hogy belevágunk az új dolgokba is! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Szundi madárka rajong. Ha-hó, Szundi madárka! És ahó, Pokolyó! Ahó! Tű, nézzétek! Tapsoljuk meg mindannyian! Tessék, Szundi madárka! Azt mondod, ennél jobb labdapattogtatást életedben nem láttál? Na hát, ezt nevezem bóknak. Azt mondod, ennél nagyszerűbb építményt még életedben nem láttál? Hát tényleg szép ez a fal, de... Jobb, mint az egyiptomi piramisok? Hát, ha te mondod, Szundi madárka,
Mi ez? Á, Szundi madárka nyilván úgy gondolja, hogy a rajzod egészen különleges, Pokolyó. Persze, természetesen. Műalkotás. Hogy jobb, mint a Mona Lisa? Hát... Mi ez? Egy vörös szőnyeg. Te jó ég! Hát ez a legkevesebb, amit Szundi madárka bálványa megérdemel. Igen! Ahó, Pato! Pato, Szundi madárka azt mondja, hogy már eleget játszottál, most ő következik. Ha-ho, Eli! Tíha, ez jó munka! Eli, Szundi madárka azt mondja, hogy az ő dolga lökni Pokolyót. Szundi madárka, Pokolyó azt mondja, hogy fáradt. Majd később újra találkoztok. Hé, Szundi madárka! Ahó! Megmondanátok Szundi madárkának, hogy ki vagy, mi zavarja Pokolyót? Szundi madárka! Szundi madárka. Azt mondtad Szundi madárkának, hogy menjen el. Tényleg újra találkozni akarsz vele? Nézd bele ebbe a távcsőbe. Szomorú. Megmondanátok Pokolyónak, miért szomorodott el Szundi madárka? Azért, mert elküldted. Azt mondtad, menj innen. Úgy bizony. Végül is csak a barátod akart lenni, Pokolyó. Hallgass ide, Szundi madárka. Pokolyó nem úgy gondolta, csak egyedül akart maradni egy kicsit. Mi ez? Egy meghívó. Valaki szeretné, ha elmennél egy buliba, Szundi madárka. Ez kedves bocsánatkérés volt, Pokolyó. Tessék, azt mondod, ennél kedvesebb bocsánatkérés nem is létezik? Éljen, Pokolyó, és éljen, Szundi madárka. Pápá, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Mindenki ajándéka. Nézzétek, itt van Pato, Eli és Pokolyó. Ahó, mindenki! Jaj, de jó! A labda pattogtatás a kedvenc játékom. Mi az, Pato?
mi a baj? Ó, mi az? Meg tudja mondani valaki, mi az az ejtőernyő alatt? Ajándék! Egy ajándék! Úgy bizony, de izgalmas! Vajon kié? Nincs rajta. Eli! De Eli! Tinnye? Hogy mi? Pato! Ajaj! Ti hárman figyeljetek! Fölösleges civakodni! Nézzétek! Ha-ha, látjátok? Jut mindenkinek! Hű, Eli szerint az ő ajándéka lesz a legjobb. Mit gondoltok, bontsák ki a barátaink az ajándékaikat? Igen, nyissátok ki! Nyissátok ki az ajándékokat! Igen, mindenképpen! Gyorsan, lássuk, mit kaptatok! Színes madzagok. Elég szokatlan ajándék, de hasznos. Úgy látszik, Pato szerint a madzag buta ajándék. Na és te mit kaptál? Tyühühű, ez egy színes papírlap. Csodálatos! Jól van, Eli, tudom, hogy nem tartod valami nagyra az ajándékaikat. De te mit kaptál? Mi ez? Egy doboz kék pálcika. Remek! Na, Pato, Pokolyó! Nézzétek csak! Látjátok, milyen jó ajándék a pálcika? A madzaggal is jól lehet játszani. Mi ez? Pato, ez a te papírlapod? Hű, milyen ügyes kacsa vagy! Hát ezek tényleg nagyszerű ajándékok. Igen? Tessék, Pokolyó. Hiszem, értem. Megmondjátok Pokolyónak, mit csinálhatnak az összes ajándékból együtt. Papírsárkány! Papírsárkányt, igen! Ha mindenki odaadja az ajándékát, akkor készíthettek egy papírsárkányt. Bámulatos! Milyen gyönyörű sárkány! Remek! Gyerünk! Ajaj, úgy látszik, nehezebb fölrepíteni a sárkányt, mint hittük. Ügyes vagy, Eli!
nagyszerű pató! Éljen, hogy megosztoztatok az ajándékokat, és éljen, hogy együtt csináltatok valami jót. Pápá, nem sokára találkozunk. Gyerünk, Kokolyó! Művészet. Hahó, Pokolyó! Hahó! Mik azok ott nálad? Ecset, paletta. Á, értem már, festesz. Tű, de gyönyörű festmény. Szia, Eli! Mit csinálsz? Fotózol? Jaj, de jó! Ahó, Szundi Madárka és Valentina! Mit csináltok? Szobrot készítetek? Csodálatos! És most csendes pihenő Szundi madárral. Ahó, Pokolyó! Fényképezőgép? Ecset? Ecset! Paletta? Most, Pokolyó? Paletta? Pápa? Jó ét! Ahó, Pátó! Nézd, ez itt egy múzeum. Megmondanátok Pátónak, mi ez? Szobor! Úgy bizony, szobor. Nem tetszik? Ajjaj! Megmondanátok Pátónak, mi ez? Pokolyó festménye! Festménye! Festmény! Nem tetszik a festmény? Megmondanátok Pátónak, mik ezek? Fotók! Fotók! Nem tetszik sem a szobor, sem a festmény, de még a fotók sem. Állatos összekötősdi. Ahó, Pokolyó! Á, értem. Most csak a képre figyelsz. Tudod, mi ez? Kössük össze a pontokat, hogy kész legyen a rajz. Na és most, Pokolyó, most már tudod, milyen állat ez? Nem. Kössünk össze még több pontot. Most már tudod, milyen állat ez, Pokolyó? Megmondanátok Pokolyónak, mi ez? Ez egy kenguru! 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 Boing, boing, boing!
lapátó? Szerintem megbántottad a barátaidat. Mutasd meg nekik te, hogy kell csinálni. Mit mondasz, Pátó? Hogy nehéz? Eli szerint csodálatos a festményed, Pátó. Mindannyian tehetségesek vagytok, hurrá! Énekeljünk! Magyar hangok. Galambos Péter. Kis Vidadorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Tóth Márk, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.